debreceniség számomra a debreceni tradícióknak az eszenciáját jelenti, nagyon sok összetevője van, amely természetesen az évszázadok során folyamatosan változik, alakul, egyiknek a jelentősége növekszik, a másiknak csökken, de mindenképpen benne van a kálvinista tradíció, bár jómagam görögkatolikus vagyok, de nagyon tisztelem azt a városépítő tevékenységet, amelyet a kálvinizmus jelent Debrecen számára. Ma már ezt talán lehet, hogy úgy lehet igazán megfogalmazni, hogy a hithez való, az egyházhoz, a keresztény zsidó kultúrkörhöz való kötődését jelenti erősen a városnak, hiszen ma már nem csak a kálvinizmusról beszélünk Debrecen kapcsán, hanem a nagy keresztény egyházak központja is itt Magyarországon Debrecen. Aztán a debreceniség jelenti a tradíciókhoz való kötődést, a ragaszkodást. Ezt akár egy 100 évvel ezelőtt, vagy Kazinczy Ferenc debreceniségét megidézve lehetne egy kicsit maradiságnak is nevezni, de szerintem ma ezt leginkább pozitív értelemben a város történetéhez, történelméhez, épített örökségéhez való ragaszkodás formájában lehet leginkább kifejezni. És hát, hogyha egy kicsit kívülről nézzük, hogyha nem debreceniekkel beszélgetek a debreceniségről vagy a debreceniekről, akkor ott mindig feljön az átlagnál sokkal erősebb lokálpatriotizmus, tehát a városhoz való kötődés. És ezt úgy szoktam megközelíteni, hogy igen, akkor is, hogyha valaki nem ide születik ebbe a városba, nem a Basahalmán belül vágják el a köldök zsinórját, de nyitott a város szellemiségére, akkor ez a város a maga képére formálja, debrecenivé teszi. Tehát aki erre nyitott ennek a városnak a szellemiségére, az ha akarja, ha nem, a nyitottsága okán debrecenivé válik. Én jómagam nem debreceni születésű vagyok, de gyerekkoromtól kezdve nagyon erősen kötődtem a városhoz. A családom egy részét Hortobágyra telepítették ki az 50-es években, és aztán már nem tértek vissza a szülőföldre, hanem Debrecenben telepedtek le. Úgyhogy gyerekként nagyon sok időt töltöttem itt a városban, és igazi szerelmese lettem Debrecennek. És hát aztán az élet is úgy hozta, hogy összekötöttük az életünket, a város és jómagam, és ma a város polgármestereként van lehetőségem Debrecen jövőjéről gondoskodni, azt segíteni. Debrecen kapcsán szinte minden része, mondhatom azt, hogy minden része kedves számomra, de lehet, hogy nem mondok ezzel újat, de a Nagyerdő az egy olyan része a városnak, ahol ha az emberben feszültség van, gondok vannak, problémái vannak, és kimegy egy picit sétálni a Békás-tó környékén, a stadion környékén, az erdőben, akkor megnyugszik. Ha a debreceniségről beszélünk, akkor annak ugye mindenképpen része az, hogy soha nem csak a város közigazgatási határán belül gondolkodunk, hanem mindig valamilyen hatást szeretnénk elérni, gyakorolni arra a régióra, amelyben élünk. És ebben a kultúra templomainak, a múzeumnak, a színházaknak hihetetlenül fontos szerepük van. Tehát a Déri Múzeum az a debreceni tradíciók továbbvitelének az egyik legfontosabb bástyája. Az a gyűjteményi anyag, amelyet ápol, amelyet bemutat, és azok a kiállítások, amelyek az elmúlt években megjelenhettek. Nekem az egyik legnagyobb emlékem a Bocskai Jogar Debrecenbe hozatala, ez egy óriási élmény volt. Azt kézbe venni, megérinteni a magyar történelem egyik rendkívül értékes részletét. Úgyhogy egy óriási misszió, amit a Déri Múzeum visz, és nagyon hálás vagyok azért a szakmai munkáért, amelyet a múzeum szakemberei végeznek Debrecen érdekében.